beszéljünk egy kicsit arról, hogy mégis mi a fügykös fenét keres, meg miért próbálja Christopher Nolan reklámozni Amerikába azt, hogy feketék voltak a görögök. Ugye? Ezt így azért így érdekes, mondjuk úgy. If there's one genre I'd love to see make a serious comeback, it's the historical epic. Swords and sandals, gods and monsters, battles and adventures, legendary warriors and terrifying villains. I mean, Hollywood's flirted with the idea from time to time over the past couple of decades, some more successful than others. Don't worry though, 300, you'll always have a special place in my heart. Szóval érted, például ugye itt is, a 300-ba is ugye egy tök jó színészt választottak arra, hogy a perzsáknak egy rabszolgáját reprezentálja, mert ugye, a perzsák azok tartottak rabszolgákat. És hát ugye kik voltak hozzájuk a legközelebb, ugye földrajzilag. Worry though, 300, you'll always have a special place in my heart. This is Sparta! But it seems like this year, things might finally be changing. Christopher Nolan has turned his gigantic quantum space brain away from discovering the secrets of the universe and assembled one of the biggest all-star casts in modern Hollywood for The Odyssey, a retelling of Homer's epic saga about the Greek king Odysseus and his decade-long journey to get home to his family after fighting in the Trojan Wars for another 10 years before that. Meanwhile, his wife has to keep the home fires burning and contend with the unwanted advances of men who want the crown. It's actually kind of hilarious when you look at all this on a map, because a journey from Troy to Ithaca is only like 500 miles by sea, and it should have taken him a couple of weeks, but man, the gods just had it in for that fucking guy. Honey, I'm home! Look who the fates dragged in. Anyway, stories don't get much more epic than the Odyssey. It truly is one of the great adventures in human history, blending together mythology, religion, monsters, and the unbreakable determination of the human spirit. And bringing it to life on screen is a challenge that will strain the very limits of modern filmmaking. But now that I've seen the trailer and I've considered the artistic vision behind this movie, I have to say my reaction was... meh. I don't know what it is, man. There's just something about this movie that doesn't quite stir anything in me, which is pretty surprising because in theory at least it's got all the ingredients for success. The kind of source material that's practically tailor-made for epic Hollywood filmmaking. The kind of all-star cast that only comes together once... Azt magyarázza már nekem valaki, hogy Travis Scott mi a búbánatos fasz keres ebbe a filmbe? Szóval, hogy így tekintsünk el attól, hogy fekete. Hanem, hogy egy emberről beszélünk, aki konkrétan, hát mondjuk úgy, hogy nem szándékosan gyilkos. Hogy hívják az embert? Hogy hívják azt, aki közresegített? Mert hogy az egyik koncertje alatt azt hiszem 8 ember meghalt. Mi a búbánatos fasz keres egyáltalán a filmbe egy gyilkos? in a generation, and a director with a mostly good track record as a filmmaker. So why the fuck does it feel so bland? Well, to try and answer this, let's take a closer look at those key elements again, shall we? First of all, there's the source material. Nothing wrong there, right? Wrong. Well, the problem is that the Odyssey was originally written in ancient Greek, obviously, meaning that it has to be translated into English for it to be legible. And what kind of story you ultimately get very much depends on which translated version you read. In this case, Christopher Nolan has publicly stated that he's a big fan of the 2017 adaptation of the Odyssey, which was translated from Greek by British writer Emily Wilson. Why exactly does that matter? Well, because Emily Wilson just so happens to be a hardcore progressive feminist who specifically set out to reimagine Homer's text through a female-coded
Historically, men translated the Odyssey. Here is what happened when a woman took the job. Their critical postmodernist lens. Because of course she did. Basically stretching the very limits of the original text to bend it around modern sensibilities. It's the same kind of creeping, cloying, well, I think what he really meant to say here was bullshit that gave us 2026's Animal Farm, a story that went from a parable about the Russian Revolution to a ridiculous, shallow, capitalism bad piece of Hollywood slop. That is the version ezt we're nem likely to láttam. get here with all its gender identity navel-gazing, and if that doesn't raise a few red flags, then let's take a closer look at that all-star cast, shall De amúgy én ezt soha nem értettem. Szóval ez is, ezt mondom, hogy ez is újabb ilyen nyugati, ilyen western kulcsol baromság, érted, hogy Amerika, bazd meg, mi amerikaiak vagyunk, érted, hogy ne mondd már nekem azt, hogy nem létezik a világon egy görög országban született, vagy görög országban élő, egy görög professzor, egy egyetemi tanár, de nem létezik Görögországba, sehol, érted? Az egész lakosságban nem létezik valaki, aki görög, és betéve tudja az ősi görög nyelvet, és konkrétan 1 hónap alatt neked szóról szóra le tudná fordítani angolra, hogy mégis mi a pöcsről van szó. Nem, helyette inkább felkérnek egy feminista aktivistát, hogy fordítsa le, és írjon át, de várjál, de még ugye arról, de még a lány, ugye, a csaj, még ki is jelenti, hogy ő neki ezekkel a dolgokkal neki problémája van. És hogy ő ezeket át fogja írni, hogy ő ezeket átírta, hogy ő ezeket a dolgokat másképp látja. És te, mint Christopher Nolan, te ezt a verziót használod. Érted? Hogy mégis mi a faszom van itt? Mi történik itt komolyan? Miért kell ilyenekkel pazarolni az emberek idejét és pénzét? Legfőképp az idejét. Hát de nem, de egyébként teljesen logikátlan. Tudod, amit már mondtam neked is? Hogy így nevetséges, komolyan, bazd meg. De várjál, de akkor most gondoljunk abba bele, és akkor most jöjjünk egy magyar példával. Mit szólnánk ahhoz? Azért nem akadnánk ki, csak egy pillanatra gondoljunk bele, hogy nem akadnánk ki azon, hogy valamilyen feminista, aktivista, leszbikus nő azt mondaná, hogy oké, akkor én most írok egy tanulmányt Mátyás királyról. Jó? És ugyanígy az Odyssey-hez hasonlóan is szépen bejelenti, hogy az 1000 faszom tudja hányas években Mátyás király nekem így nagyon nem tetszik, mert hogy egyrészt túl fehér mindenki Magyarországon, akkoriban főképp, mindenhol férfiak voltak, ugye férfiak voltak a jobbágyok, meg a földesurak, meg főképp a király. Na, hát ez már elég. Örülnénk neki, ha Odysseyhez hasonlóan, érted, Hollywood így fogná, aztán bekesztelné, bazd meg, érted, ezeket az embereket. Ez 1400-as, na jó van, jó tudni. Érted, ugyanezt, érted, akár megcsinálhatnák Magyarországgal is. Egyébként valamilyen, ugye már volt rá példa. Mert a Castlevania második évadában Netflixen, az 1300-as években, amikor még ugye Transzilvánia, ugye, kurvára Magyarországhoz tartozott, akkor is ott még, akkor is már ott feketék voltak a magyarok. Ugye? Például a kokáért.
Úgyhogy azért mondom, hogy nem nehéz ám elképzelni azt, hogy az ilyen dolgokat, arról nem is beszélve, hogy egyébként vannak történelmi nyomai annak, hogy hogyan néztek ki az emberek, hogyan nézett ki Helena, érted? Meg egyéb, vannak képek konkrétan. Meg vannak ugye feljegyzések arról, hogy ezek az emberek hogy néztek ki. Arról nem is beszélve, hogyha elutazol Görögországba, akkor te ott nem fekete görögöket látsz. Ugye? Görögország az nem a feketékből áll. Szóval nevetséges, komolyan bazd meg. As the two leads, at least. I mean, if I was to be super critical, I'd say that Hathaway hasn't done anything particularly significant since, well, the last time she was in a Christopher Nolan movie, and she was arguably the worst thing about Interstellar, but that's a Ne is mondd. conversation for another day. Én utálom Anne Hathaway-t. A lehető legrosszabb dolog, ami a filmiparra történt szerintem. Can't say I'm ever particularly excited by an Anne Hathaway project, but holy shit, is she making a comeback this year? In 2026 alone, she's in 5 separate movie projects, Holy one fuck. of which is playing in the cinemas right now. But speaking of overexposed... Zendaya a következő. Ez egy totál fekete lyuk. Én nem is értem, hogy miről beszélünk. Eleve mi az, hogy Zendaya? Mármint, hogy ez ilyen művészném, mint a Arnold Schwarzenegger? Mert ugye Arnold Schwarzenegger se annak hívják, ugye főképp úgy, hogy Ausztriából származik a pali. Zendaya Marie Stormer Coleman. Aha. De hogy most érted, most akkor Zendaya az az új Pedro Pascal, meg a Tom Holland, hogy mindenhol ott van. actors that we could all use a break from, Zendaya is in this movie as Athena, the goddess of wisdom. Faszak, hallod. Ezt a kurva vezet. Holy fuck, man, this girl's become the female equivalent of Pedro Pascal. Itt is van, ő is mondtam azt. Just everywhere all of a sudden, and for the life of me, I cannot understand why. I have Ja. never seen a single Zendaya. Ember, a vicc az, hogy mikor beültem a Dűne 2-be, mert a Dűne 2 volt az utolsó mozi, amire beültem, mert az egy, az kurva nagy izé volt, ugye. Az kurva jól sikerült, és mondom, anyád, mondom a 2-t, azt nekem kell látni a moziba. És megfogadtam. A 2-nek a végén az utolsó kép, amit látni fogok Zendaya, akkor már nem fogom megnézni a következő részeket. És úgy lett. Én nem tudom mi alapján, de valahogy ennek a csajnak a drámájáról kell, hogy szóljon a Dűne, és ővele végződik a film is. Performance in my life and thought, oh my god, she absolutely carried this movie. Tell me, what's your favorite Zendaya expression? The angry frown, the confused frown, or the confused angry frown? Yes, yes. Oh, yeah. Elliot Page is also in this movie. As what exactly? I don't fucking know. A drummer boy, maybe? Page is like 5 feet tall Drummer and weighs boy. 90 pounds soaking wet, so I don't really see how they're gonna fit in amongst all those big Greek soldiers and terrifying monsters. Lupita Nyong'o is widely rumored to be playing the Greek princess Helen of Troy, which if it turns out to be true would make about as much sense as Papa Asuido playing Severus Snape, but hey, what can I say? It's Hollywood, baby. Thank you, And you? Rachel. But the thing that stood out for me about the entire cast in this trailer was just how bland and mundane they all look and sound. Yeah. Every time I saw one of them, all I thought was, oh yeah, De hogy így there's Robert mindenki benne Pattinson. van. Mindenki benne van, érted? És mégse vagy tőle így, tudod, izgatott. Bazd meg. Robert Pattinson, Matt Damon, Tom Holland, Zendaya, bla bla bla, érted? Hogy így bazd meg,
mindenki benne van, és mégse vagy tőle izgatott. There's Charlize Theron. Charlize There's Tom Theron. Holland. Where are the larger-than-life mythical figures of legend that should be leaping from the pages of Homer's epic to amaze us all? It all feels weirdly subdued and underwhelming, and a big part of that decision is to have them speak with American accents using modern terminology. My dad is coming home. Oh, your dad's coming back, is he? Did he take some bitchin' selfies? Hope he didn't get godmogged along the way. There's a reason movies like this traditionally use theatrical English and formalized language for their dialogue. It gives them a sense of grandeur, seriousness, and dramatic weight that naturally lend itself to the epic story they're trying to tell. Having your actors talk like they just walked in off the street in downtown LA just feels weirdly lazy and immersion breaking. And before anyone chimes in with little pearls of wisdom like, "Drinker, you know as well as I do they would have spoken Greek in a story like this, so why does it even matter what accents they use?" Well, hypothetical straw man, we all know the language they would have spoken, but we also know that having your entire cast learn a whole new language just so the audience can sit through 3 hours of subtitles is neither. amúgy igen, mi van azzal, mi történt így a filmekkel, hogy azzal kapcsolatban, hogy a színészek színészkedtek, hogy megtanultak dolgokat, hogy betöltsék a szerepet. Hogy az így ma már nem menő. Az, érted? Mégiscsak egy több $100 millió hollywoodos befektetésről beszélünk nagy színészekkel, nagy nevekkel. Hogy így nem? Ez így ma már nem divat. Practical nor logical. That doesn't mean that you have to go in completely the other direction and give us shit like this. And this all brings me back to the man at the center of all of this, Christopher Nolan, the director and writer. Now, I know the man has a fan base so rabidly loyal that they make Snyder Bros look like fucking normies, and he's given us some... Ezt a filmet bárki rendezhette volna. Igazából. Akkor is szar lenne, de így, hogy Christopher Nolan neve ott van majd a képernyőn, így az emberek, ugye, nem... 100-ból 90 ember csak azért fog bemenni a filmre, mert ott van Christopher Nolan neve. És az a vicc, hogy egyébként ugye engem is majdnem meggyőzött, de egészen addig ugye, főképp ugye a Stellar, az Interstellar után, mert az tényleg egy nagyon durva munka lett neki, de hogy így hogy így megláttam ugye a castet az Odyssey-re, és mondom, holy shit, bazd meg, érted, hogy Christopher Nolan, annak annyi? Érted, Christopher Nolan az így eladta magát, ez már csak egy név. Christopher Nolan az konkrétan a filmvilág Sony-ja. Érted? Hogy csak egy név már csak, ami alatt eladnak dolgokat. Some fascinating films to chew over in his time, but I'll be honest here, the guy can also be his own worst enemy at times. Sometimes he really is just too smart for his own good. Rightly or wrongly, he's developed a reputation as a clinical, intellectual, and slightly sterile kind of director, a master of ideas who can't seem to wrap his head around simple humanity. And I get the impression that's always chafed at him, especially with his more recent movies where it feels like he's got something to prove. Like the weirdly out-of-place love scenes in Oppenheimer that feels like two androids replicating their understanding of a human relationship. Hogy az Oppenheimert azt ő niche, but character-driven historical epics don't seem to be it. And with Odyssey, it's like he's saying, see, there's more to me than sci-fi thrillers and slightly overrated superhero movies. And I don't know, man, from the casting to the dialogue to the bleak, washed-out cinematography, I can't shake the feeling that he just isn't the right man to direct a movie like this. I mean, shit, maybe I'm totally wrong on this one. Maybe the Odyssey will be the crowning achievement in Nolan's career and raking more money than Avatar, or maybe it'll turn out to be his own personal albatross. Time, as always, will tell, but I'll be interested to see how it pans out one way or the other. Anyway, that's all I've got for today. Szóval, ja. Go away now. Úgy néz ki, hogy az Odyssey Christopher Nolan-től lesz a következő nagy hollywoodi flop.
If there's one genre I'd like... Guys, the big story of the week has without a doubt been the Odyssey and the controversies, the backlash against the casting of this movie. Understand the context of it? Nah, you don't care. It's not diversity, is it? It's not. I don't see. Ja, és akkor ugye Christopher Nolan olyan kijelentéseket tesz Twitteren, hogy ő nem használt orkesztra zenét a film alatt, mert ugye az orkesztra akkoriban még nem létezett. De ugye ez mellé probléma nélkül bekezdte el olyan színészeket a filmbe, olyan szerepekbe, amik egyértelműen nem úgy voltak. Szóval érted, hogy mond egy dolgot, de utána meg csinál egy másikat. So they are changing the Odyssey. From the team that brought you Why is Snow White Latina? Why are there black people in Rings of Power? And Igen. Star Wars has gone woke. Comes the latest online onslaught against the diverse cast of the Odyssey. This is a real Yeah. frame of Helena Troy in the Odyssey, enhanced with grok to see it better. It's ridiculous. Nobody in the world thought Helena Troy was black. Nobody thought that. If you went and you put a white girl with blonde hair and blue eyes and you said this is Cleopatra, you would have all the Hát people. de amúgy mondom, hát Helen of Troy. Jól írtam. Szóval ezt mondom, hogy itt vannak hol is van, melyik kép az? Azt hiszem ez az a kép. Ez ugye reprezentálja, szóval van egy konkrét freskó arról, hogy hogyan néz ki Helen of Troy. Ugye? Szóval amúgy ezt mondom, hogy nem mintha egyébként nem lenne róla egy kép, nem lenne róla egy egész freskó. Szóval tényleg hamarosan ott tartunk, hogy kit érdekel, hogy mi van Párizsban, Louvre-ba, hogy néz ki Leonardo da Vinci-nek a Mona Lisája, az is egy fekete nő lesz. Ez ilyen egyszerű. That are defending this, attacking you. I remember my grandmother saying to me, I don't care what they tell you in school, Cleopatra was black. And so this is somebody they're boycotting Super Why? Mario Brothers. Oh, this is the guy. John Leguizamo, only Latinos should be playing a Latino, stands there in blatant whiteface taking a check for playing a Greek. So wait a minute. This guy had no problem. He had no problem taking a role. Így van. Ez is egy képmutató fasz. Szóval ő neki nem volt problémája azzal, hogy olaszként elvállalt egy görög szerepet. De közben meg olyan kijelentéseket tesz, hogy egy olasz szerepe, egy olasz alakot csak is egy olasz játszhat el. Super Mario Brothers? No, I will not be watching. Oh my goodness. So they could have included a Latin character. Messed up the inclusion. They disincluded. Just cast some Latin folk. Cast some Latin folk. We're 20% of the population, the largest people of color group, and we're underrepresented. Érted, hogy mennyire egy Hell no. They have no problem playing this role. They don't care about this. They simply say this so they can take advantage of you. That's it. Így van. So this is the Na, person. itt van az illető, ugye, akinek a fordítása alapján Christopher Nolan ugye csinálja a filmet. Right here. Christopher Nolan's Odyssey, translated by Emily Wilson. This is the translator Nolan is using as the basis for his film. This is like 2016 or 17. Imagine what the focus is going to be. Guys, does anybody want to guess? Some of the fluffier kinds of És ez 2017. Még mielőtt ez a hatalmas woke culture war még kialakult volna, ez csak szimplán egy férfi gyűlölő feminista, aki írt egy könyvet egy történetről, ami a férfiakról szól, és a háborúról. coverage. One is that my being the first woman to translate the Odyssey into English isn't really a headline that should be about me. The headline should
Slightly over half classic PhD in the USR were the two women. The number of similar UK, yet vast majority translation classic text English RB, my elderly white man. Szóval az hagyján, hogy a férfiakat is utálja, még a fehér embereket, a fehér férfiakat is utálja. Szóval, érted? Gender identity doesn't predetermine how person will read, write, translate. Szóval, hogy women can also be entirely uninterested in gender. Szóval, érted? Hogy ilyen ember, és azt nem értem, hogy ilyen ember hogy a faszomba kap munkát, ilyen munkát, és utána még komolyan is veszik. És ennek a nőnek ezért fizetnek. Szóval, hogy szándékosan félrevezető munkát végez. Mert az, amit ő lefordított, az, amit ő a saját értelmezése szerint, a saját ideológiája szerint ugye lefordított, az nem megfelelő, mert ugye egy teljesen manipulatív, és mi az a szó? Ilyen kőagyú. Nevetséges. És ezt használja fel Christopher Nolan. Hogy jutottunk ide? Mi történt Christopher Nolannel? B, why is it that this particular field, the field of classical translations of Greek and Roman texts, has been so vastly male-dominated? It's very simple why. Almost all of the stories are masculine-focused stories. Men being men, killing other men, men killing beasts, men winning wars, overcoming challenges, and so obviously it's gonna... Meg kibebaszott faszom tudja, hány ezer évről beszélünk. Érted? Hát mi a fasz? Hát konkrétan a nők, érted? Akkoriban, nem tudom miért furcsa, tudod? Akkoriban a nők ahhoz mentek hozzá, akihez hozzáadták őket. Nagyon ritka volt az, hogy érted, szerelem által házasodtak össze. És igen, régen ugye nem foglalkoztak nem foglalkoztak ilyen hülyeségekkel, hogy a nőknek legyen jogaik azzal, hogy menjenek ők is a háborúba. A férfiak azért háborúztak, hogy a nők tudjanak gyereket szülni. Hogy a nők túléljék, és legyen utódjuk. Tehát, érted? Szóval, hogy így miért próbálják átírni a történelmet, és ideológiákkal teletűzdelni úgy, hogy közben ott vannak az írásos nyomaik arról, hogy régen mi történt, hogy éltek az emberek. Bazd meg. appeal to men more. Like, duh. Being female doesn't in itself guarantee that you'll have a distinctively female or feminine perspective. Yeah, so you had to add that in there yourself. That's great. I'm glad. Women can be misogynistic perfectly easily. Many women aren't feminists. Many women haven't thought about gender whatsoever. For me, one of the most important truths I wanted to tell about the Odyssey, that there's an idea that this is the Odyssey. It's about an unproblematically heroic male Western hero, implicitly white, who is good because he crushes the bad guys, monsters, foreigners, and the story has a happy ending because the good guy gets back with the objectified wife and regains all his wealth and all... Az meg, érted, a tárgyasított feleséghez vissza akar térni Odyssey. Another hag that's trying to ruin our culture because she... Az ilyen nőket, égették el régen boszorkányság vágyával az utca közepén, ugye a tér közepén. Érted? Bazd meg, ez...
hates men. Though it's a nice celebration of family values, consumerism, patriarchy, war. It's a nice celebration of family values, consumerism, patriarchy, and war. This is the reason why we have so many problems that we do. We have to pretend like this stupid, misandrist bitch has something important to say. Just tell these people, shut the fuck up, no. És ezeknek az embereknek fizetnek. Superiority of normal male white people over foreigners and girls. I don't think I would like the Odyssey if I thought that was all it was. In fact, I know I wouldn't. I really dislike that poem very intensely. I think the Odyssey itself is a much better poem than that. Quite a lot of translators add in extra words to suggest that they're dehumanized and also to suggest that they've done evil sexual things. It's a narrative. Which makes them deserve to die. These creatures, which there's no equivalent for in the Greek. Fitzgerald adds in death of a beast to trolls, you sluts. Again, there's nothing equivalent to sluts in the Greek, or trolls. Fagles honors these women with sluts and whores, posing modern versions of misogyny onto this ancient text without interrogating their own, without thinking, how are the misogynies within this text different from my misogynies? How might there be a gap? This is, again, it's all about misogyny. It's all about how oppressed you are. It's insane how bad this is. Az egész amiről ugye ez a csaj beszél, meg amiről valószínűleg írt ugye a saját könyvébe, az az, hogy mennyire nőgyűlölő az egész sztori, hogy a férfiak mennyire elnyomják és tárgyasítják a nőket, hogy a nők semmi másra nem jók, csak arra, hogy gyereket szüljenek, meg ilyen baromságok, tudod, úristen ember. Hallod? Csak gondoljunk abba bele, hogyha meg lehetne tenni ezt a nőt, visszaküldenék az időbe, és ott megpróbálná eladni ezt a baromságát, mi történne vele? Basszeg. Book 9 about the Cyclops. I was curious to see the degree to which translators undermine or not recognize what I think is clear in the Greek, which is that Polyphemus is an anthropos, he's a human being. He's not a human being. I thought that his father was like Poseidon or something. Így van. A Cyclopsok azok nem emberek. Miről beszélünk? Ez olyan, mintha azt próbálnád megmagyarázni, hogy a DC Universe-ből Diana az ember. Nem. Diana ugye Hadesnek, és ki volt az anyja a Diana-nak? DC, Diana, Mother and Father. Hippolyta. Igen. Zeus. Én úgy tudtam, hogy Hades. És igen, és agyakból faragták. Story. Igen. Hogy közösen ugye agyakból faragták Dianát. Érted? Szóval, hogy így ezek mitológiai lények. Mitológiai dolgokról beszélünk. Ezek nem voltak emberek, ezek isteneknek, mitológiai isteneknek a teremtményei voltak. De miről beszélünk? That's why Poseidon fucked up the ship. What? Polyphemus, that's the name of the Cyclops. And of course that turns out to be, in problematic ways, but it's not that the whole narrative of that book is sort of saying right from the start, Odysseus is good, Polyphemus is bad. And I felt it just in look. Szóval, hogy akkor a csaj az így megpróbálja fordítani, így belemagyarázni azt, hogy valójában az Odyssey sztoriban a küklopszok azok valamilyen részt, valamilyen fajt reprezentálnak, és egyértelműen ők reprezentálják, a Cyclopsok reprezentálják a rosszat. Mert az emberek a jók. Kifejezetten a fehér emberek a jók, mert ugye a görögök azok fehérek voltak. Aha.
looking at other translations, there was definitely this tendency to present it in that very simplistic way. Wasn't he gonna eat him? Of course, the Western invader must be the good guy, and the colonial native inhabitant must be the bad guy, and must have deserved it. I want to make 3 points. Oh my god. Úristen Oh ember. my god. This is what we get. Azt a kurva ezek. Okay, I didn't know how this was gonna go, but I guess that kind of settles it, right? Yeah. Oh my fucking god. It be like. Na, hát erre kell számítani. Az Odyssey-vel kapcsolatban. Azt a kurva ember. Ez nagyon kemény, bazd meg. Vajon sikeres lesz a film? Ugye, kurva nagy kérdés. Hey, what's up, guys? Surf here. So in this video, I'm going to be going over the immense backlash that director Christopher Nolan is facing for his adaptation of the Greek epic, The Odyssey. To sum this up very succinctly, essentially Christopher Nolan is saying, Homer's The Odyssey, welcome to a modern audience. I know better than you, and I'm going to do everything to make sure this checks all the boxes Hollywood needs, and it's facing so much backlash, and I think it is very well deserved. Now, the irony of this is not just the bad choices, but the hypocritical standards Christopher Nolan is creating for his own film. On the one hand, Christopher Nolan stated that he doesn't want the Odyssey to have an orchestra score because they didn't exist in ancient Greece, which actually would be a pretty cool thing to pursue on its face. However, you're creating the standard for respecting source material that's going to be applied to all aspects of the film, and that's where Christopher Nolan fails his own standard with the introduction of modern rappers, race swaps, introducing Amúgy igen, trans ezt nem is actors. értem. Jaj, ez egy másik dolog, hogy van az, hogy egy rapper hogy egy rapper olyan nevek mellett megvan, mint Matt Damon, Tom Holland, Robert Pattinson, Anne Hathaway, Zendaya. Érted? Hogy így mi a faszomról beszélünk amúgy? Hogy így what the fuck? Mit keres itt ilyen emberek mellett? And even using modern cringe dialogue as well. Now, of course, a lot of this starts to add up when you realize that Christopher Nolan chose a 2017 translation of the Odyssey that was made by a blatant feminist and is riddled with not only the injection of their own politics, but also terrible translations as well. But if you look at the sort of writing on the walls for this story, there's a lot of issues, especially when it comes to casting. And we've seen lots of memes like this comparing the 2026 The Odyssey from Christopher Nolan to Troy from 2004. And you're comparing the characters here. Now, of course, 2 out of the 3 selections here are confirmed. This one, as we'll talk about, was the funniest, but does not appear to be confirmed. But seeing this swap, potentially this introduction of Elliot Page as Achilles, would have been absolutely hilarious, and the memes that were born out of this
suspected casting were just nevetséges, és Elliot Page, aki Ellen Page, aki egyébként ugye egy nőről beszélünk, aki át akarja, aki transz férfivé próbálja magát ugye eladni. Egyébként bazd meg. Háj. Faszom se tudja, hogy kell írni. Szóval, hogy egy 1 méter 55 centis csajról beszélünk, aki Achilles fogja játszani. golden. But let's focus on the protection the Odyssey is receiving from the mainstream media, mainly Variety, who we'll see throughout this video, who came out with this article saying, from the team that brought you Why is Snow White Latina? Why are there black people in the Rings of Power? And Star Wars has gone woke comes the latest online onslaught against the diverse cast of the Odyssey. These culture warriors have been led to battle by their own personal Agamemnon, Elon Musk. This is the sort of reaction you're going to get from the mainstream media if you question any of the decisions regarding this recent adaptation of the Odyssey. Szóval ismét, ha te nem szereted ezt a filmet, ha te nem szereted a woke kultúrát, és nem mész el megnézni ezt a filmet, akkor te egy rasszista, transzfób, meg woke-fób, meg egyéb, a fóbia összes létező verziójával rendelkezel. The Odyssey, you're going to be labeled as a bigot, you're going to be told that you're stupid, you're going to be told that you're not aware of the history, that you have things wrong, when in reality, it's the mainstream media and all of their defenders and all of their supporters and allies who are gaslighting you into thinking this is some logical and to be respected choice of decisions here. And before we look into all of these decisions... Fogod és rágooglizol arra, hogy ki volt az a Troy of Helen, vagy Helen of Troy, és megtalálod róla ugye azt a képet. Megtalálod róla ezt a képet, ugye? Ez nagyon nehéz. Ez nem history, ez nem reprezentálja megfelelően ugye azt, hogy hogyan nézett ki Helen of Troy. Ugye? Ez mind csak kamu. Ez mind a fehér embereknek a munkája, mert megpróbálják átmosni a történelmet. Szóval tök fölöslegesen mész el Görögországba, és nézel körül, és ott látsz ugye Görögországba fehér embereket, az teljesen mindegy, mert az nem úgy van. Understand we're doing this under the context of a standard created by this adaptation's director, Christopher Nolan, who said he won't have an orchestra as a part of the score for this film because they didn't exist in ancient Greece. However, we see so many things that are contradicting that standard. Like, for example, hiring modern rapper Travis Scott to play a role in this film. And the justification is, I cast him because I wanted to nod towards the idea that the story, the Odyssey, has been handed down as oral poetry, which is analogous to rap, which is very interesting. Szóval orkesztrát nem alkalmaz a filmbe, mert az nem létezett akkoriban, de egy rappert alkalmaz a filmbe, mert a vers az a rapnek egy fajtája. Aha. Even if you wanted to follow that logic, why did you hire Travis Scott to play likely a Greek character? Interesting, right? And of course we mentioned the modern dialogue. People have been pointing this out.
the film's trailers have only made people more aware of this sort of approach they took in one aspect but not in others. Where, for example, there's modern terminology like dad and daddy appearing in the dialogue. Miért lett volna olyan nehéz azt mondani, hogy father? Phrasing that obviously did not exist in Homeric Greek poetry. But of course, well, it seems like Christopher Nolan is cherry picking when he wants to have some sort of accuracy when it comes to the original Greek epic. Then we get into the casting choices, and I'm going to get into the... Az 1 méter 50 centiméteres Achilleus. Egy nő, aki férfi szerepet játszik. Egy transz nő, bocs, igen. Vagy várjál, hogy ez hogy is van, hogy a nő, aki férfinek akarja eladni magát, az most transz nő, vagy transz férfi? Az transz férfi, nem? Vagy ez hogy van? The funniest one. This was believed to be a real casting choice here, where many in viral tweets were believing that Ellen Page, who now identifies as a man named Elliot Page, was going to play the role of Achilles. And you can see the comparison to the 2004 version in Troy, played by Brad Pitt, and people were just going crazy with the memes. I can't show many of them because they get copyright claims, but they're definitely worth checking out. Well, amúgy igen, ez jó, hogy mondod, hogy a régi Görögországban még a női szerepeket is férfiak játszatták, mert csak ők lehettek színészek. Ja. I know that this is not going to happen, this role in particular, but we do know that Elliot Page is going to be a part of the film 100%, and it seems like Elliot Page is actually going to play the role of Elpenor. Now, of course, this doesn't really change anything in terms of the criticism. Várjál, hogy akkor Elliot Page az nem fogja játszani Achilles-t. Ki a faszom az a Elpenor? The valid ones, right? You're having someone... Youngest crew member on Odysseus ship. Who is a biological woman playing the role of a male character. It's the same thing as if Elliot Page had played Achilles. Like, yeah, it's a little less... ő lesz a fanboy, aki majd a katonák eljátszanak 10 éven keresztül, amíg hánykódnak a vizen. Ridiculous, but it's still the same idea. So again, someone who's so obsessed with maintaining the accuracy, Christopher Nolan seems to make exceptions when it comes to the casting choices. And you can see the attitude of people supporting this stuff. You can see this post that would go viral saying, I low-key wish he did play Achilles, just so those film bros can keep crying, but wow, all that outrage for nothing. Igen. Ugyanezek az emberek sírnak az miatt, hogy Zelda movie mi volt az trans actor choice. Ugye ugyanezek az emberek azok, akik sírnak az miatt most, hogy nem Elliot Page játsza a Achilleust. Ezek az emberek sírnak az miatt, hogy nem egy transz férfi játsza ugye Zeldát a filmbe. Humáros. Várjál, hol is van? Mert ugye erről a csajról, vagy se csajról, ugye erről a csávóról, mert ugye egyébként ez egy trans hunter, ja. Ugye erről a hunterről lehet látni egy igen szép képet. Ha sikerül, akkor gyorsan meg is találom. Itt van. Meg is találtam.
most már csak beadom, itt van. Szóval ugye emberek sírnak az miatt, hogy egy csávó sátorral a gatyájában nem játsza el trans nőként a Zelda filmbe Zeldának a szerepét. És ugyanezek az emberek valószínűleg most sírnak Elliot Page miatt is, hogy nem játsz el Achilles szerepét. Ugye. Azért azt a sátratot megfigyelném. Az azért az nem gyenge. Well, it's interesting how they point out the film bros. I think this is just like regular people who look at this scenario and are like, what are we doing? How is this at all respecting Homer's The Odyssey whatsoever with these sorts of choices? Then the other one we'll quickly go over is the choice of Zendaya, meg ugye Athénét fogja játszani. Zendaya to play Athena, the goddess of wisdom. And you can just kind of one-to-one compare those and already understand why people are making fun of this as well. But then again, with anything else involving Zendaya, of course she's involved. Of course she's being forced upon you by Hollywood because she's in literally everything. She is being jammed down everyone's throats. That's nothing new. But this is the most ridiculous casting choice in my opinion. You can see the headline from Geeks and Gamers, who have provided a lot of the articles we're looking at today, saying controversial casting of Lupita Nyong'o's as race-swapped Helen of Troy in The Odyssey officially confirmed. Now you can see another comparison between the 2004 Troy casting versus The Odyssey. And you can see the clear race swap here, but even if you want to ignore the 2004 film, you can just look at the source material and any relevant historical information. De itt nem kell a 2004-es filmhez hasonlítani a dolgokat. Egyszerűen csak szimplán van történelmi nyoma annak, hogy nézett ki Helen of Troy. Érted? Nem az előző feldolgozásokhoz kell hasonlítani azt, hogy miért cserélték ki a szerepét, miért van race swap. Ugye? Van történelmi nyoma annak, hogy nézett ki Helen of Troy. Ezért érthetetlen. Regarding the Odyssey, and Helen of Troy is described very clearly as someone with fair skin, with blonde hair, and blue eyes. This casting choice for Christopher Nolan's adaptation makes no sense. And it makes even less sense when you acknowledge that he created a standard for attempting as much accuracy as possible. This doesn't line up with that at all. But then the mainstream media is backing this up and taking a very aggressive stance against those calling this choice out. You can see The View saying, if you think Helen of Troy cannot be black, you don't know history. They will look you dead in the eyes and say, you are wrong, despite everything pointing the opposite direction. It's actually... Egy egész freskó van arról, hogy néz ki Helen of Troy, bazd meg. Ez meg. Insane. But you can see some discussion here. The controversial theory behind Black Athena, published by historian Martin Bernal, beginning in the late 1980s. Black Athena, the Afro-Asiatic roots of... Amúgy igen. Ez csak igen, mondom, a legutolsó dolog, amit az emberek elképzelnek ezzel kapcsolatban, az az, hogy Christopher Nolan beadja a derekát ennek. Ugye? Miért mondja azt Christopher Nolan, hogy nem használ orkesztrát a film zenéjéhez, mert az akkoriban nem létezett. Közben meg olyan dolgokat rak bele, amik ugyanúgy nem léteztek. Amikre van történelmi bizonyíték, hogy nézett ki. Na mindegy, hát figyelj. Egy filmet tudok ajánlani. Én ezt ugye most meg is néztem.
egy pár napja. Ez kurva jó film. A jó öreg 97-es Odyssey. Ebbe is van. A vicc az, hogy ez is Diverse. Nem? Milyen érdekes, hogy ebbe is van egyébként fekete. Mert melyik... Nem Hippolina? Azt hiszem. Hogy a tökönbe hívták, amikor elkerül arra a szigetre. Itt van. Ebbe is van egy fekete nő, érted? És tök jó játsza a szerepét. És meg van magyarázva, ugye, mert egy olyan részére kerül el, ahol, ahol most olyan emberek élnek. Na mindegy, ezt a filmet tudom ajánlani, mert ez kurva jó. Már még itt van magyarul. Úgyhogy ja, ezek vannak, bazd meg. Durva. Christopher Nolan is benyeli, bazd meg a női faszt. Van az a pénz, látod.